Viszontlátás, további szép napot. Mások kedveseként nem vagyok kedves, mert tudom azt, hogy bazd meg nem te szartad a spanyol viasz, bazd meg. Arra jutna, légy szíves. Így jó? Buzsi. Igen? Hello! Mit mondtál? Hello! Jó, egy meg is tart. Mint egy békejogot nyújtok, hogy legyen vége ennek az egésznek, mert soha nem lesz vége. Cégarca. Ezek szerint akkor leves lelőtte a Dixit. Pörgessétek meg, srácok. Lövöldözés. Bastard. Tíz. Egy békejogot nyújtok. És ugyanúgy ez szól, hogy én is sok leszek.